ez egy gyökerétől kitépett fa. Ez azt szimbolizálja, hogy emberek ezrei, tízezrei váltak gyökértelenné. Köllerné Koch Ilona éppen nemrég elkészült emlékmű jelentéséről beszél. A bőrönd és a tányérban hagyott kulcs az otthon elhagyását, míg a szélfújta drapéria az elmúlást szimbolizálja. Az alkotást az 1944-45-ben a környékből elhurcolt német emberek emlékére állítatták. Ha valaki idősebb lesz talán, akkor kezd jobban foglalkozni a gyökereivel, és nekünk az a feladatunk, hogy adjunk egy anyagot, amit majd esetleg kutatni tudnak, és a szülőknek, nagyszülőknek pedig felelőssége, hogy igenis meséljenek ezekről a szörnyű dolgokról. 1944-45-ben Bonyhádról és környékéről több, mint 1900 embert hurcoltak el, és kényszerítettek munkatáborba, ahonnan nagy részük soha nem tért vissza. Nagyon örülünk annak, hogy a magyar állam kormánya támogatta, pontosan 15 millió forinttal ezt a beruházást, és a német önkormányzatok is hozzájárultak még, és úgy terveztük, hogy nem csak az emlékmű, hanem ezt az egész rendezvényt kíséri majd egy konferencia. Ezt január 19-én az Országos Emléknapon szerették volna megtartani, de idén a koronavírus járvány miatt erre nem kerülhet sor. Reményeik szerint nyáron ezt is be tudják majd pótolni.